Szia, szia, Miriam vagyok, és a tavalyi szilveszterem az úgy nézett ki, hogy kimentem öt német fiúhoz Dresdába, úgyhogy igazából idén szilveszterre is valami ilyesmit terveztem. Sőt, viszont úgy alakult, hogy az utolsó utáni pillanatban még éppen sikerült valahova bekönyörögnöm magamat, és egy kedves barátomat erre a tezélyi ifjúsági találkozóra, amit Lengyelországban csináltak, és egyáltalán nem tudtam elképzelni, hogy hogy nézhet ki a szilveszter így. Még mindig nem tudom, de most már éppen oda tartok, úgyhogy ha te se tudod, hogy mi lehet egy Szent Szilveszter, akkor szeretettel üdvözöllek a vlogban. Ja, és még annyit, hogy amikor ilyen izgalmas dolgok történnek, akkor mindig elfelejtem elővenni a kamerát, vagy nem tudom, hogy mennyi fontos rész maradt ki majd belőle, viszont amennyi megmaradt abban, üdvözöllek! Sziasztok, kicsi mukék! Sziasztok, kicsi mukék! Alakítgatni a dolgok állását, hogy egy helyen lássak azzal, akivel szeretnék. De most már várjuk, hogy mi lesz ebből. Ismeríteink Wroclawban, Lengyelországban is havazik. Na, becsekkolok. Megkaptuk a szállásadónkat. Ő is volt ilyen tezéi találkozón, és mondta, hogy most legalább visszaadhatja egy kicsit, amit ott kapott, úgyhogy nagyon aranyos egy fiatal lány, és elhozott minket most, hogy megmutogassa kicsit a várost, aztán folytatjuk a programot. Tehát ez az első nap. És az előbb hátizsákunk van. És ez a jegy meg a bérlet mindenhez. Ebbe kapjuk majd a kaját, és az előbb oda jött hozzám egy ilyen hátizsákos fiú. És valami furcsa nyelven kérdezett dolgokat. És most jöttem rá utólag, hogy ezek azt kérdezi, hogy én is ilyen barátok vagyok. Tanulunk különleges szavakat, és képzeld, olyan ebédet csináltak, ami az ilyen amerikai palacsinta, és alma volt benne, és nagyon finom volt. Nap, de elvesztettem a kis papjaimat. Úristenem, hol vagyok? Ott egy nagy medve. Na, gondoltam, hogy becsekkolok, de most eltűnt mindenki. Na hát, én nem vagyok ez a nagy smiley-zós ember. Évente kettő. És most vannak ilyen workshopok, amikre így el lehet menni, meg lesz mise, úgyhogy most kis barátom, ő most elment egy workshopra, és ő ott figyelgeti a dolgokat, én pedig most inkább a városnézést választottam, de nagyon érdekes programok vannak, komolyan van, vagy ezer, meg tele van a város törpével, és most megtudtam, hogy miért, mert ez a szocializmus ellen valamilyen kis
tüntetés, azt mondta az egyik atya. Találtak egy paptörpét, mert rengeteg ilyen kis törpe van. Úgyhogy nagyon érdekes, és most nézzük a várost, szóval ez a második nap. Man kann einen alten Menschen oft nur irgendwie brauchen. We can need you. We need an old person. Ez úgy van, hogy vannak mindig ilyen workshopok, amiket szabadon lehet választani, van ilyen 5-1 időben, és arra mész, amelyikre szeretnél, de közben itt volt város is, tehát egyik se kötelező, és nagyon érdekesek vannak. Mi egy olyanon voltunk, ahol 3 különböző felekezetű evangélikus, református és egy római katolikus, azt hiszem, atya mesélt, és az egyik 3 nyelven beszélt egyszerre, tehát nem volt fordítója, és elmondta először a pólisul, lengyelül, aztán angolul, aztán németül, és nagyon-nagyon furcsa volt, de nagyon jó volt, úgyhogy most megyünk misére. És találtam egy mennyasszony kesztyűt. Nem láttam, hogy ez van rajta, csak az, hogy ez tök olcsó és tök szép. És megvettem, és egy mennyasszony kesztyű. Hogyha pedig feleség vagyok, akkor csak átveszem a másikra, mert azon nincsen. Börtöntörpelékekkel. Workshop lesz, rengeteg workshop van ilyenkor egyszerre, amik közül választhatsz. És én egy olyanra megyek, amikor egy fiatal építészbanda mutatja be a műveiket. Úgyhogy nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hihetetlen, hogy egy építész előadásra fogok menni. Az olyan, mintha bemennék valami órára, csak a jogi egyetemen lesz, úgyhogy igazából a jogi egyetem lengyel aulájában fogom az építészetben most hallgatni, és nagyon kíváncsi a Pöttyös! Szóval itt haladgatok. Azt akartam még mesélni, hogy azért vagyok itt, hogy azért gondoltam, hogy eljövök, mert hogy válaszokat keresek. Kérdésem nincsen, de válaszokat keresek, és ma is csomót kaptam, és csak gyűjtögetem őket, és annyira jó. És annyira jó az a hely, hogy nagyon-nagyon szuper dolog egy ilyen kezdői találkozó. Ha teheted, akkor menj el. Mindegyik kis cimborám másra megy, úgyhogy most egyedül közlekedek itt Lengyelországban, és csodálatos. Annyira hihetetlen. Mindig úgy szeretem, amikor egy idegen városban egyedül vagyok, és akkor mindent megcsodálhatok a saját kis kedvem szerint. Amúgy mondták a többiek, hogy ez mennyire furcsa, hogy én mindenért annyira tudok lelkesedni, de hát könyörgöm. Ezt mindenki így tenné szerintem. Úgyhogy most keresgélem itt a helyet veled, kettesben. De hát lengyelül van kiírva, és elég furcsa nevek vannak. Viszont kaptunk térképet, meg nagyon profin ki van minden írva, úgyhogy nem olyan nehéz megállni, mint amennyire nehéznek lehet. Hú, és tegnap ugye megkóstoltuk a különböző vodkákat, mert az a nemzeti alkoholuk, és mindenféle ízzel ízesítik, és azt mondták, hogy más alkoholos italuk nincsen, szóval van mézes vodka, meg ilyenek, úgyhogy most veszek egy pár olyat szerintem otthon, ebben a boltban még hozzá. Azt írja, hogy örüljek neki. Hát, elég boldog vagyok, igen.
vagy csak a vodkák? Itt lesz az egyik workshop, de nem az enyém, úgyhogy itt hagyom őket edzeni. Most várjuk a vacsorát. Először a második világháborúban német Húrdehúzsám a szempillanat, hadd fogjam meg a kezedet, ha nem engeded megfogni, jól megfoglak téged szívni. Nem voltam én hozzád durva, mégis megcsaltál te engem. A szerelmünk nem volt maszlag, gyere, babám, jól meg leszünk! Ez már az ebéd. Képest elég óriási. És ez a főtér vajon? Gondolom. Perfect. Can I take a look? Okay, thanks. No dangerous stuff. Hello, have a great meal. Csak azt nem értem, hogy miért vannak ott lányok. Ha ez egy pasi busz. Wow. Látom, hogy így az arc. Nem
Tapsári, mi ez? Ez egy fánkozó, és ez lengyel. Olyan, mint nálunk a lángos? Olyasmi, csak édes. Nem fánk. Ügyes vagy. És se tudom, mit jelent? Most már tudom. Na? Nem tetszik el. Három. Kettőnök még kire várunk mindig? Én fánkozom Froszlába. Az ima előtt. És most jön az év utolsó fánkharapása. Három, kettő, egy! Fox? De nem ott kell! Ja, de nem tudom, hol vannak a gumiai. A másikat is? Megvártok minket? Legalább a bőrükbe marad. Kösz. Te látszik az az egy... nézni minket. Jaj, Kinga, nem fogsz rendesen! De. Nem hozol! Húzz! És figyelj! Útja! Mi van? Hol vagy? Gyere már! Ne kamerát, ne fog erre fölférni! Akkor menjünk hármassal! Egy perc! És ott meddig? Ott meddig? Na, elvileg már nincs a múlja, de most gyorsan becsekkolok itt a fürdőszobában, és kint várnak rám, de most megyek imádkozni, úgyhogy... Tegnap este az úgy nézett ki, mielőtt betelik a memória, hogy ilyenkor bárhová el lehet menni, mert mindenhol a nemzetek tánca van szilveszterkor, egy hálaadás, meg egy virrasztás a szenvedőkért, azt hiszem. De a mi házigazdánk direkt szervezett nekünk egy kis személyes bulit, úgyhogy mi velük mentünk, és kijöttük a nemzetek táncát, sajnos pedig a magyarok ördögútját jártak, és ilyenkor ilyen óriási buli van együtt az összes nemzet. Kicsit sajnáltam, hogy mi nem lehetünk velük, de hát a házigazdáink nagyon készültek. Lenni, hanem olyanok szoktak lenni, látod? És nézd ezt a pici rózsaszínt! Jaj! Jézd, de vékonyak! Konyak! Tudósítok! Itt a főtéren van egy fake ablak, egy kamu ablak, és az ott van fent, csak festve van. És ez nagyon nehéz meg megtalálni. Nem gondoltam, hogy a tégla és a kék ennyire gyönyörű együtt, de ezt nézd! És itt van ilyen park. És annyira érződik ez az új év, minden tele volt konfettivel, és annyira csodálatos, és látszik a hold, meg minden. Jaj, annyira hihetetlen, nem is akarok innen hazamenni. De mindenhol jó, de legjobb otthon. Nézd, ők itt jönnek le. És így jönnek fel.
Itt mennek le, és ott jönnek fel. Ó, ez építész! A minden itt! Amikor azt mondták, hogy siessünk, akkor nem arra gondoltak, hogy vlogoljak a WC-ben. Na, de már úton vagyunk, úgyhogy már mindjárt otthon. Epá, most már igazi bal. Sanctum Lumen Domini Magnifica anima mea, sanctum nomen domini, magnificat anima mea.